Üdvözlöm és a legjobbakat! A mai videómban egy rendkívül mód komplex figurát fogok nektek bemutatni, mégpedig lenne nem más, mint sem Transformers Rise of the Beast, Beast Alliance Cheetor. Igen, mit nem mondjak, nem épp a legnagyobb figura, és nem is a legbonyolultabb a maga négy lépéses átalakításával, de úgy voltam vele, hogy be akartam már szerezni egy ilyen és ehhez hasonló kis figurát, szóval úgy gondoltam, hogy őkkel már egy jó kezdés lesz, tulajdonképpen csak belőle volt a boltba, de beszereztem, és most nézzük is meg, hogy milyen. Ugye egy kapásból láthatjuk a csomagolását, egy képert Cheetorról az ők is Jaguar módjában, illetve itt van, miként Optimus éppen hordja a kezében, meglátjuk, hogy most ki fogja hordani, de először is nézzük is meg, hogy milyen feltétlenül bonyolult kiszabadítani őkelmét így a csomagolásából, tehát igen, nem feltétlenül panaszkodok a benyúlós csomagolásokról, de azért az illusztráció azt mutatja, hogy azért mégiscsak miről van szó. Szóval igen. Illetve ne felejtsük el, hogy ott van az aljában az ő kis leírása. Itt nem ezt szedni? Lássuk csak. Rendkívül módon, vad módon, és egész nagy leírás van. Tehát ahhoz képest milyen kicsi figura, a leírása konkrétan nagyobb, mint sem maga a figura. De nézzük is meg őkelmét egy kicsit közelebbről. Szóval igen, láthatjuk, hogy Cheetor egy Cheetor. Igen, azaz egy Cheetah, ami a Jaguar, igen, nem Pardus, jaj, keverem. Jaguar, Pardus valamiért, nem ugyanaz az, de mindig keverem. Szóval láthatjuk, hogy nem kis kicsike, kis aranyos. Főként ezüst némi sárgával, illetve sárga némi ezüsttel, némi fekete pöttyel, és két aranyos kis piros pöttyel, mint sem az ő kis szemecskéje. Igen, igen. Méretei szempontjából íme itt van kedvenc LEGO emberkénk és LEGO technik emberkénk mellett. Milyen furcsa, hogy most kivételesen technik emberkénk lógot képített a képből, általában nem szokott ez így lenni, de láthatjuk is, hogy mekkora arányai van, szerintem egy valós Jaguarhoz is hasonlíthatjuk őkelmét ebből a szempontból, de konkrét méreteit pedig abból a szempontból tudjuk megnézni, hogyha képbe vesszük kedvenc mérőmanunkat, és megállapítjuk, hogy Cheetor teljes hosszúsága, lássuk csak, 8 cm-es, magassága szempontjából 4,5 cm-es, szélessége szempontjából pedig 3 cm-es, kezemben egy kicsit kitakarom, de a lényeg azért látszik, és most a mozgathatósága ennek a hatalmas nagy figurának kimerül abban, hogy képes és a lábát, hát, ha nem is körbe, de előre-hátra tudja mozgatni, előső lábát képes és körbeforgatja, illetve rajta van az icike-picike kis gömcsuklós előső lábfejmén, ezek az icike-picike kis körmöcskék rajta van, a karmok, elnézzük, a karmok, illetve képes, és a fejét is mozgatja, igaz, ami igaz, ez az átalakítása véget van, melyre mindjárt ki is térünk. Ehhez kell nekünk egy Beast Alliance Cheetor, és rendkívül mód bonyolult dolgokat fogunk tenni, első lépés gyanánt megfogjuk, és körbeforgatjuk őkelmének a fejét, ezáltal létrehozzuk a történelem első kardfejű párducát. Igen, igen, gepárd, párduc, mindig keverem, bah, na mindegy. Szóval megfogjuk és megforgatjuk, kihajtjuk ezt a kis kallantyút, majd ezt követően fogjuk, és fölhajtjuk ezt a lábát, és ezt a lábát ide ráigazítjuk egyik oldalt, illetve másik oldalt is ugyanezt a bonyolult műveletet végrehajtjuk, hátsó lábát előre, első lábát pedig hátra, és ha nagyon szeretjük, akkor itt ezeket a kis karmocskákat el tudjuk igazítani így, né, és akkor vagy így áll, de ha így áll, akkor képesek vagyunk, és meg tudjuk állítani így fegyver módban, hogy megnézhessük közelebbről. Miért a szempontjából íme itt van LEGO emberke mellett, íme, és itt van LEGO technik emberke mellett.
láthatjuk is, hogy mekkora kettőjük mellett, körülbelül olyan nagy, mint technikemberke, tehát egész szép méretével bír. Őszintén szóval én festés szempontjából valamit el tudtam volna még képzelni magára a pengére, de minden esetre kedvenc mirimonunkat ismét képbe hozva, megnézhetjük, hogy őkelme teljes magassága így fegyvermúrban, hát úgy nagyjából 10 cm-es, szélessége várzatlanul 3 cm-es, mélysége a figurának pedig, lássuk csak, nagyjából 3 cm-es, és mivel egy fegyverről van szó, ezért kell valaki, aki fogja, ez pedig nem lesz más, mint sem. Transformers Legacy Evolution Leo Prime, igen, igen, Transformers Titans Return Lionizerrel a másik kezében, igen. És mit nem mondjak, nagyon jól mutat nála ez a vadmacska weapon pack fegyvercsomag, és Cheetor is nagyon jól áll a kezében. Igaz, ami igaz, alulról van fogva a kezében, nem pedig felülről, ahogy általában szokták ezeket a fegyvereket, de mivel Cheetornak régi furcsa a csatlakozása, ezért van nála úgy, ahogy van. Természetesen ő is megkapja majd a maga videóját, miután megkapja Leonizer a videóját. Szóval, igen, mindezek után pedig zárás gyanánt, elképesztően bonyolult módon gyorsan visszalakítgatom őkelmét, ám bátor még előtte megmutatok nektek egy következő üzemmódot, amit el lehet érni nála, más sem a poén kedvéért, hogyha így félig visszahajtogatjuk, akkor Cheetor egy ilyen, hát minek mondjam, csak átmeneti fox, azaz nem feltétlen igazi, de olyan jellegű, elképesztő módon, nem igazán stabil módon, de képes, és így. Egy kis csalásra ugyan, de van neki egy ilyen robot módja. Igen, de akkor is a legjobb üzemmódja neki, akkor is a kardfejű tigris. Igen. Ez zseniális. Szóval visszahajtva őkelmét az ő kis gepárduc üzemmódjára. Remélem, tetszett a videóm. Amennyiben igen, kérlek, hagyj egy lájkot. Amennyiben megjegyzésed lenne, hogy tetszette az új Transformer film, vagy melyik a kedvenc vadmacskává alakuló Transformered, kérlek, hagyj egy megjegyzést, és amennyiben tetszett ez a videó, és ilyet és hasonlót kívánsz látni, kérlek, itt iratkozz fel. Még egyszer köszönöm, hogy megnézted a videómat, és a továbbiakban is a legjobbakat. Sziasztok!